Köszöntöm nézőinket, Önök a Tolnatáj televízió híradóját látják, Jela Jászmin Grace vagyok, fő témáink néhány mondatban. Kötelező akciók, már a polcokon az olcsóbb élelmiszerek. Civil fórum, Szekszárd volt a megyejárás 91. állomása. Új tojásfarmot adtak át, a Faddi cég állatai sokkal egészségesebb élelmiszert állítanak elő. Vízbefulladás, már megtörtént az első tragédia Tolnavár megyében. Egy hete lépett hatályba a kötelező akciókról szóló kormányrendelet. Az érintett üzletek azonnal lereagálták a helyzetet. A cél, hogy minél többen jussanak olcsó élelmiszerekhez. A legnagyobb áruházláncokat érintő árcsökkentést már látni lehet bizonyos termékek esetében. Aki jól megfigyelte, észrevehette akár a boltokban, akár a hetente megjelenő akciós szórólapokon a kötelező rendelet alapján alacsonyabbá váló árakat. Ennek most nagyon sokan örülnek. Láttam, úgyhogy azt láttam, hogy ki van írva, csak mondom, most nem kellett vásárolni, mert nagyobb bevásárlást azt egyszerre szoktam. Mivel a csökkentés nem vonatkozhat ástoppos termékekre, ezért várhatóan még szélesebb körben találkozhatunk majd olcsóbb élelmiszerekkel a polcokon. Aki pedig rendszeresen nyomon követi az akciókat, mindig tudni fogja éppen melyik terméket érinti ez a döntés. Szoktam, hát jár az újság is, megnézem. A kormány ezzel az újabb eszközzel próbálja az árakat még jobban letörni. Ez a rendelet értelmében az 1 milliárd forintnál nagyobb forgalmat generáló kiskereskedésekre vonatkozik. Meghatározták többek között azt is, hogy a boltoknak milyen módon kell ezt a vásárlók tudtára adni. Már a bejáratnál találkozhatunk az ezt hirdető plakátokkal. A szabályozás keretében az alapvető élelmiszereknek hozzávetőleg 20 kategóriába kell majd besorolódniuk. Ilyen kategória például mondjuk a baromfi hús, a sajt, a kenyér kategória, péksütemény, zöldség, gyümölcs felvágott, tehát nagyjából 20 ilyen hasonló kategóriára kell gondolni. Az érintett kereskedelmi egységeknek valamennyi kategóriában egy-egy szabadon választott terméket kell az akciót megelőző 30 napban tapasztalt legalacsonyabb árnál legalább 10%-kal olcsóbban kínálni. Jó hír, hogy a sok csapadéknak köszönhetően, és mert nagyobb területen vetettek búzát idén, bőséges és jó minőségű búzára számítanak a termelők. A magas hozam, illetve a kevesebb export miatt felére csökkenő búza értéke már látszódik is a lisztárában. Így bizakodhatunk, hogy nem sokára a kenyeret is jóval olcsóbban vehetjük majd. A kormány háborús időben is megvédi a magyar családokat, a jövő évi költségvetésben a háború és az azzal járó rendkívül kiadások ellenére is 3300 milliárd forintot fordít a családtámogatásokra és a családi adókedvezményekre, közölte a kormány szóvivő szerdán a kormány hivatalos Facebook oldalára feltöltött videónyilatkozatában. Szentkirályi Alexandra emlékeztetett, az országgyűlés hamarosan megkezdi a 2024-es költségvetés tárgyalását, és ilyenkor mindig az a kérdés, hogy mire mennyi jut. Ráadásul most háborús idők vannak, rendkívüli kiadások terhelik az országot, többet kell költeni az ország biztonságára, az energiavásárlásra, és védeni kell a munkahelyeket is, fűzte hozzá. Fenntartjuk a családi adórendszert, a családi adókedvezményeket, jövőre is biztosítjuk a 30 év alatti anyukák, a 4 vagy több gyermeket nevelő édesanyák és a 25 év alatti fiatalok SZIA mentességét. Továbbra is támogatjuk a családok otthonteremtését, biztosítjuk az iskolás gyerekek ingyenes tankönyvellátását, a gyest, a gyedet, a gyedextrát és a többi gyermeknevelést segítő támogatást. És azt se feledjük, hogy a magyar családok rezsikiadásait is jelentősen támogatja a kormány, a jövő évet is úgy terveztük, hogy lesz rezsivédelmi alap. A rezsicsökkentett árak minden család számára havi 181 ezer forintos támogatást jelentenek. Kedden több mint 20 helyre riasztották a Tolnavár megyei tűzoltókat a vihar okozta károk miatt. Kétyen több mint 50 éve nem volt a kedd estihez hasonló villám árvíz. A település utcáit sárlavina öntötte el. Az egyik ház pincéjében 80 cm magasan állt a víz, de a hirtelen lezúduló eső két autót és egy a bobcatjén dolgozó férfit is több méterre elsodort. Az egyik jármű az árokban állt meg, a másikban pedig jelentős kár keletkezett. A polgármester szerint a helyreállítási munkálatok 2-3 napig is eltarthatnak a településen.
Szekszárd volt a megyejárás 91. állomása, ugyanis Tolnavár megyében látogattak a miniszterelnökség civil és társadalmi konzultáció főosztályának munkatársai. A fórumon elsősorban az új pályázati lehetőségeket mutatták be a szervezetek vezetőinek. 2021. májusa óta járják az országot egy rendezvénysorozat keretein belül a miniszterelnökség civil és társadalmi konzultáció főosztályának munkatársai. Ugyanis fontos számukra, hogy azon túl, hogy a civil központokon keresztül tudják tartani a kapcsolatot a helyi szervezetekkel, szeretnék megismerni a vármegyékben működő csoportok, egyesületek munkáját is. Tolnában ezúttal Szekszárd volt soron, amely már a 91. állomása volt a látogatásoknak. Kettős célra érkeztünk, egyrészt információ átadás, tehát tájékoztatjuk a civil szervezeteket a legújabb fejleményekről, akár a pályázatokat illetően, akár a civil központok szolgáltatásai, akár egyéb központi programjaink vonatkozásában. Másrészt meghalljuk az ő szavukat, észrevételeiket, esetleges kritikájukat, és ez alapján igyekszünk adott esetben változtatni, jobbítani a saját tevékenységünkön. Az eddigi tapasztalatok azt mutatják, hogy a civil szervezeteknek rendkívül fontos, hogy milyen támogatásokat, pályázati lehetőségeket tudnak kihasználni. Ezzel kapcsolatban jó híreket közölt a főosztályvezető. Azt látjuk, hogy ami 2014-ben összesen 3.380 millió forint állt rendelkezésre a nemzeti együttműködési alapban, most ugyanebben az alapban, a most következő októberi kiírások során közel 14 milliárd forint lesz majd, úgyhogy bővülnek a lehetőségek, nyilvánvalóan bővül azoknak a köre, akik nyertesként kerülhetnek ki a pályázatokba, és valószínűleg magasabb összegeket is fognak tudni nyerni a pályázók. Az elmúlt évek civil történéseinek megvitatása mellett a fórumon lehetőség volt a Tolnai Vármegyeszékhely értékeinek és a helyi kezdeményezések bemutatására. Nem csupán az országon áthaladó ukrán gabonát, hanem az ide érkezett termények minőségét is folyamatosan ellenőrzik. A kormány célja továbbra is az, hogy csak kiváló minőségű és biztonságos élelmiszer kerüljön a magyar emberekhez, jelentette ki Nagy István agrárminiszter. Az eddigi adatok szerint jelenleg több mint 871.600 tonna gabona van az ellenőrzött tárolóhelyeken elhelyezve. A hatóságok a magyar piacra érkező gabona vonatkozásában minden élelmiszerlánc biztonsági szabályt betartanak, és szigorú ellenőrzésnek vetik azt alá, tette hozzá. Nagy István kiemelte, június elejéig 53 kukoricatétel minta érkezett be a Nébih laboratóriumába. Köztük volt több ukrán minta is, amelyeknél a hivatal szakemberei ellenőrzik a GMO, a peszticid, a mikotoxin, valamint a radiológiai szennyezettséget. Az agrárminiszter kiemelte, a vizsgálatok eredményeiből is az látható, hogy a Magyarországon áthaladó ukrán gabona útját szigorú ellenőrzések kísérik. Naponta akár 12.000 darab tojást is tojhatnak a Faddi Dunahíp Kft. Most átadott farmjának tyúkjai. Az alternatív rendszerben tartott állatok sokkal finomabb és egészségesebb termékeket állítanak elő, mint azok a fajtásaik, amiket ketrecben nevelnek. Hamarosan érkezik az a több mint 11.000 tyúk, amik ebben a teljesen új csarnokban tojnak majd naponta 11-12.000 tojást. Az automatizált fedett, úgynevezett alternatív rendszer lehetővé teszi, hogy a csarnokban elszigeteljék őket minden olyan szennyeződéstől, amit vadon élő madarak juttathatnak a közelükbe, de mégse kelljen őket ketrecekben tartani. Ezzel pedig csökken a stressz hatás, aminek köszönhetően sokkal jobb minőségi tojást adnak. Stresszmentes körülményeket tudunk neki biztosítani. Tehát nincsenek összezsúfolva egy 40x40 centis ketrecbe, ahol le kell élni az életüket, hanem ez az egész terület rendelkezésükre áll. Nyilván ez a stresszmentes lét és stresszmentes élet, ez meg fog jelenni a végtermék minőségében, vagyis a tojásban is. Nyilván kevesebb stressz hormon képződik, tehát kevesebb stresszfehérjes hormon kerül bele már eleve a tojásba. Tehát ebből az állományból, vagy ilyen állományból származó végtermékekben, tojásokban sokkal kevesebb az úgynevezett idegen anyag, tehát stresszhormonok, stresszfehérjék, ami aztán későbbiekben nem kumulálódik a fogyasztó szervezetében. A mostani beruházás mintegy 750 millió forintból valósult meg, aminek 50%-a vissza nem térítendő támogatás volt. Fad polgármestere azt mondja, a fejlesztésnek köszönhetően nem csak új munkahelyek jönnek létre, de egy olyan helyi cég működése válik még stabilabbá, aminek már eddig is sokat köszönhetett a település. Egy olyan családról beszélünk, ami
ami mindig is nagyon érzékeny volt a település iránt is, hiszen bármilyen segítséggel fordultunk hozzájuk, mindig segítettek. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nagyon nagy jelentősége van, nagyon örülünk neki, hogy sikerül nekik fejleszteni. A létszámot is tudják bővíteni, tehát még több ember fog itt a telepen dolgozni. És ami nekem külön örömmel szolgált, hogy nyilván az itt megtermelt tojást majd a különböző üzletláncokban viszik értékesíteni, de lesz itt a telep mellett egy, már föl is van állítva egy ilyen könnyűszerkezetes kis épület, ahol helyi árusítást is fognak folytatni. A tojásfarm átadóján Horváth István, a térség országgyűlési képviselője azt emelte ki, hogy a Reibling család már 3 évtizede foglalkozik rendkívül sikeresen sertéstenyésztéssel. Ez pedig garanciát jelent arra, hogy a mostani profilbővítésük tovább erősíti a térség gazdaságát. Ha visszatekintünk az elmúlt 30 évben, hogy az állattartáshoz kapcsolódó mindenféle nehézségeken keresztül tudott menni, és mindig nagy, magas színvonalai, szakmai színvonalon termelt a Dunaib Kft., akkor én biztos vagyok benne, hogy a következő 30 évben nem csak a sertésben, hanem a tojásállításban is ilyen sikeresek lesznek, és nekünk vásároknak, fogyasztóknak megint lesz egy arra lehetőségünk, hogy közvetlenül a termelőktől jó minőségű ellenőrzött magyar élelmiszer alapanyagot tudjunk vásárolni. A Dunaib Kft. Tojásfarmja az ott megtermelt élelmiszert a tervek szerint teljes egészében belföldön értékesíti majd. A jövőben iskolai keretek között tanulhatnak horgászni a gyerekek. A Magyar Országos Horgászszövetség célja, hogy azok a fiatalok, akik szeretik a természetet és érdeklődnek a horgászat iránt, könnyedén megismerkedhessenek a sport alapjaival. A MUHOSZ Horgász Szervezeti Központjának főigazgatója, Dérer István elmondta, a koncepciót egy szakmai anyag elfogadása után központilag építenék be a tantervi keretek közé, ám nem biztos, hogy ez a testnevelés órákhoz kötődne. Hangsúlyozta, a horgászat szabadon választható tárgy lenne azoknak a fiataloknak, akiket érdekel a természet, a horgászat. Már megtörtént idén Tolna vármegyében az első vízbefulladás. A nyári hónapokban szinte naponta hallhatunk hasonló esetekről. Fontos tudni, hogy mire érdemes odafigyelni, hogy a felhőtlen vízparti szórakozásból ne legyen tragikus baleset. Ezeket a fotókat a Szekszárdi Kutatómentő Egyesület készítette a Dunában eltűnt férfi keresésekor. A holttestre végül Harta térségében bukkantak rá. Elkezdődött a nyár, egyre többen mennek strandolni, töltik a napjaikat a parton. A víz azonban komoly veszélyeket is rejthet magában. Ezért lényeges, hogy mindig tisztában legyünk saját határainkkal, de az is, hogy odafigyeljünk a körülöttünk strandolókra, mondja a szakember. Én minden évben kiemelem, hiszen ez egy ilyen általános sablon, amit úgy megszoktak, hogy jaj, forró testtel ne menjünk be, meg ne ittassan ne menjünk be, ami természetesen mindegyik igaz, tehát forró testtel tényleg ne menjünk be, ittassan tényleg ne menjünk be, de én nekem a most már közel 25 éves tapasztalatom az, hogy azért a vízibalesetek nagy százaléka az általában a képesség megítélésének a hiányából adódik. Azaz, elméletben mindenki tud úszni, csak ezt a gyakorlatban nem tudja átforgatni. A gyerekek esetében pedig, mivel nekik az ítélőképességük még nem fejlődött ki rendesen, a felnőttek feladata az, hogy egy pillanatra se tévesszék őket szem elől, ne hagyják őket eltávolodni maguktól. Ugyanis nem is gondolnák, hogy ha csak 10-15 méterre tőlük merül el a kicsi, egy örökké valóságnak fog tűnni az az idő, amíg odaérnek. Nekik is, és a víz alatt lévő gyermeknek is, aki éppen nem kap levegőt. Én is, mint szülő, a gyerekeim kartávolságnál távolabb nem mennek el tőlem bizony a vízbe, mert onnan még utánuk tudok egy pillanat alatt nyúlni, ha valami van. Ha tőlem elmennének 5-8-10 méterre, már azt se fogja tudni a szülő, hogy egyáltalán hova kell nyúlni. Tehát ez egy hányszor volt már példa, hogy elmerült az adott hozzátartozó, legyen az gyermek, legyen az felnőtt, és megpróbáltak utána menni, és soha nem találták meg, de nem tudják már megtalálni, hiszen nem képesek. Magyarországi vizekben látni nem lehet semmit. A szakember szerint, ha mindenki kicsit óvatosabban, megfontoltabban élvezni a vízben töltött időt, ezek a tragédiák mind elkerülhetőek lennének. Regionális híreink következnek. Adószakértők, bankárok, pénzügyőrök elismerése, országos ünnepnapot akarnak a szektor képviselőinek. Fotópályázat az Akna fedlapokról, a közművek fontosságára hívják fel a figyelmet. Országos első a Ciszterci Rend Nagy Lajos Gimnázium lány foci csapata, a hétvégén telkén nyertek a középiskolások.
Vám és pénzügyőrök, revizorok, könyvelők, adószakértők, bankárok együtt ünnepelnének a pénzügyi szakmák képviselői egy elképzelés szerint. Sőt, a legjobbak elismeréseket is kapnának. A Magyar Okleveles Adószakértők Egyesülete indította a kezdeményezést, hogy a védőszentjük napján őket ünnepelje az ország. Máté evangélistát ábrázolják ezek a festmények. A vámszedőből lett apostol, az adószedők, bankárok, pénzváltók, a vám és pénzügyőrök, logisztikus katonák védőszentje. Ezért érthető, hogy Máté napját ünnepé akarják tenni a pénzügyi szakmák képviselőinek. Erről is beszélt a Pécsi Egyetemen rendezett pénzügyi napok szervezője a konferencia tájékoztatóján hétfőn. Kezdeményezésnél a javaslatunk az, hogy szeptember 21-e Szent Máté napja legyen az, ami a könyvelők és adótanácsadók egyébként is védőszentje. Ez lenne a mi szakmai napunk. Ezen a napon rólunk szólna a tömegtájékoztatás, és az egész társadalom megismerni azt a munkát, amit ez a szakma végez. Egy különleges szakmáról van szó, mondja Pécsi közgáz tanára. Óriási jogterületet kell ismerniük, követve a napi változásokat, de más és nehézé teszi a munkájukat. Nagyon nagy az ellenőrzöttsége, nagyon nagy a szankciórendszere, mi is megérdemeljük, ez a 100 000 ember, aki körülbelül ebbe tartozik, hogy nekik is legyen egy szakmai napja. Azt szeretnénk, hogy ezen a szakmai napon kitüntessék a legjobb könyvelőt, legjobb adótanácsadót, legjobb okleveles adószakértőt, legjobb navos ellenőrt, a legjobb bankárokat. És ezzel egy kicsit bemutassuk a társadalom számára, hogy mi az az óriási munka, amit ez a társadalmi réteg végez, aki például a költségvetési bevételek 90%-ának a befolyását biztosítja, vagy a pénzügyi világban a bankrendszert működteti. A Magyar Okleveles Adószakértők Egyesülete indította el a kezdeményezést a kormányzatnál. Ennek a szervezetnek az alapító elnöke Herik György, aki azt mondta, régi álma válna valóra, ha sikerülne elérni, hogy szakmai napot kapjanak a naptárban az adószakértők, könyvelők, bankárok, vám és pénzügyőrök. Akna fedlapokról készült fotókkal nyerhetnek ajándékokat azok, akik eljuttatják műveiket a pécsi vízszolgáltatóhoz. Ilyen képeket láthatnak az érdeklődők a cég honlapján. Ezekből kiderül, hogy a világ különböző országaiban egyedi festett vagy éppen jeleneteket ábrázoló fedlapokat tesznek ki. A fotópályázattal a közművek rejtett, de annál fontosabb világára akarják felhívni a figyelmet. Festett figurákat, jeleneteket ábrázoló csatorna fedlapok a képeken, illetve címereket tartalmazó darabok különböző országokból. Párizs vagy Prága utcáin történelmi jelenetek és ismert tájképek köszönnek vissza az aknatetőkről. Japánban 95%-ban egyedi festésű fedlapok borítják az utcákat, páratlanul gazdag mintákkal színesítve a városlakó környezetét. Ilyen érdekes fotókat vár a pécsi vízszolgáltató cég júniusban. A pályázat célja, hogy ráirányítsa a figyelmet az egyébként láthatatlan közművek jelenlétére. Pécsen 17 000 fedlap őrzi a város alatt a föld mélyén húzódó szennyvíz vezetékhálózatot. A feladatuk, hogy hozzáférést biztosítsanak meghibásodás vagy karbantartás során ehhez a létfontosságú rendszerhez. És a fedlapoknak a mintázata, felirata az általában a tájékoztatás szolgálja. Ez alapján lehet beazonosítani a jellegüket, a szerepüket, viszont szerte a világban találkozhatunk gyönyörű, szép, míves, egyedi festésű, művészi fedlapokkal. Ha valaki ezekhez hasonló díszes fedlapokat fotózott utazása, kirándulása során valahol, akkor most beküldheti a Tettye Forrásház pályázatára. Június 11-ig várjuk a Pécsen és környékén, vagy hazai városokban, esetleg külföldi utazások, séták során észrevett fedlapokat. 10 darab nagyon szuper csatornaszörnyes pólót, illetve ajándékcsomagot fogunk kisorsolni a beküldők közt. A pályázatokat maximum 10 megabájt méretű digitális fotóként kérik elküldeni a pécsi vízszolgáltató cég honlapján közzétett e-mail címére. A beküldött művekből egy összeállítást készítenek, amit közzétesznek a honlapjukon és a közösségi oldalukon. Országos első helyezést ért el a Ciszterci Rend Nagy Lajos Gimnázium leány labdarúgó csapata. Az MLS Fair Play Cup 2022-2023-as szezon Telkin június 3-án megrendezett döntőjében kiválóan szerepeltek a középiskolás lányok. Pécsen a gimnázium edzésen jártunk, és a sikereik iránt érdeklődtünk.
Éppen edzenek a Ciszterciren Nagy Lajos gimnáziuma lánylabdarúgója a gimnázium sportpályáján. A hétvégi győzelem sem csendesíti el őket, továbbra is kell a tréningezés. Az iskolai kirándulások miatt most nem az egész csapat van a pályán, de szinten tartani magukat hetente egyszer mindenképpen szükséges. A csapatkapitány Tóth Beáta Klára 6. kora óta rúgja a labdát, később a gimnáziumban folytatta kedvenc sportját. Többet gyakoroltuk így azt, hogy összejátszunk, meg így a pontos passzokat, ami nagyon fontos. Meg hát fontos volt azért, hogy fejben ott legyünk, és végig tudjuk koncentrálni ezt az 5 meccset. A kézilabdásból lett kapus miatt egy külön díjat is átvehetett a pécsi csapat. Az országos döntő legjobb kapusa Káli Nagy Villő lett, ugyanis csapatuk 5 mérkőzésén nem kapta gólt. Villő több mindennek örül most. Én nagyon örülök neki, azért annak is örülök, hogy nekem ugye az érettségi mellett, meg a kézilabda mellett így eléggé nehéz volt összeegyeztetni, de mindig igyekeztem így az időmet jól beosztani, és hát nagyon örülök a csapat sikerének, hogy ez most sikerült, úgyhogy ez sok év után most először a csapatnak összejött. Baranya vármegyét a regionális döntőben hibátlanul szereplő és továbbjutó Ciszterciren Nagy Lajos gimnáziuma lánycsapata képviselte az MLS Fair Play Cup 2022-23-as szezon Telkiben megrendezett döntőben. Hatalmas siker a mostani teljesítmény, ugyanis ebben a szezonban benevezett 243 leánycsapatból bizonyultak a legjobbnak. Felkészítő edzőjük a gimnázium tanára Papp Tamás. Elmondta, a szezon jól sikerült, összesen 5 tornán vettek részt sikeresen az országos döntővel együtt. Hetente egy alkalommal edzettünk, keddenként egy másfél órás edzést tartottunk, és ennél sokkal fontosabb volt, hogy mentálisan és fejben ott legyenek a lányok a mérkőzéseken, és valójában ez az összetartás és a küzdeni akarás ez elegendőnek bizonyult. A Ciszterciren Nagy Lajos gimnáziuma leánylabdarúgó csapata megnyerte az őszi-tavaszi rendszerű körzeti bajnokságot Pécsen, a megyei döntőt szintén Pécsen, a regionális döntőt Székesfehérváron és az országos döntőt az MLS által szervezett Telki edzőközpontban. Végül mutatjuk legfontosabb Tolna vármegyei híreinket még egyszer röviden. Kötelező akciók, már a polcokon az olcsóbb élelmiszerek. Civil Fórum, Szekszárd volt a megyejárás 91. állomása. Új tojásfarmot adtak át, a Faddi cég állatai sokkal egészségesebb élelmiszert állítanak elő. Vízbefulladás, már megtörtént az első tragédia Tolna vármegyében. Csütörtökön is jellemzően erősen felhős égbolt mellett inkább csak időszakos napsütés fordul elő. A naposabb időszakokban gyorsan emelkedik a hőmérséklet, kifejezetten fülletté válik a levegő. Csak szorványosan alakulnak ki esők, záporok. Estétől a Dunántúl és a középső országrész térségében csökken a csapadék hajlam. Friss hírekkel legközelebb csütörtökön este jelentkezünk, addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!